Korábbi sérelmüket garázdasággal és testi sértéssel zárták le. Az elkövetőknek a rendőrkapitányságon kellett számot adniuk cselekményükről. Egy helyi lakos tett bejelentést a rendőrségre, mert ismerőse Jászapátin lévő családi házánál megjelent egy 39 éves nő a fiával a délutáni órákban, és az ingatlan utcafronti dupla szárnyas ablakát egy sziklakerti kővel betörték. A nő fia az épületből kilépő tulajdonost ököllel egy alkalommal megütötte, amitől a bántalmazott elesett és beütötte a fejét a sziklakert szélébe. A nő és a fia ezt követően távoztak a helyszínről. A bántalmazás során a sértett az elsődleges orvosi vélemény szerint könnyű sérülést szenvedett. A rendőrök elfogták és előállították a bűncselekmény elkövetésével megalapozottan gyanúsítható személyeket, akiket garázdaság és könnyű testi sértés vétség miatt kihallgattak.